Külföldön dolgozó magyarok figyelem. Mai tanácsadó rovatunkban arról lesz szó, hogy a külföldön megszerzett jövedelem után hol, kinek és mennyit kell fizetni, ha nem akarnak bajba kerülni. Bán Gergely ügyvéd lesz ebben a segítségemre. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Köszönöm. Ügyvéd úr, tehát, hogyha egy magyar állampolgár külföldön vállal munkát, akkor hol kell adóznia? Főszabályként a magyar munkavállalók Magyarországon adóznak. Nemzetközi viszonyokban viszont kialakításra kerültek a kettős adózás elkerüléséről, és egyáltalán az adófizetés elkerülésének megakadályozásáról szóló egyezmények. Magyarország több mint 70 országgal áll ilyen kettős adózást elkerülő egyezmény hatálya alatt. Több mint 70 országgal van tehát ilyen szerződésünk megkötve. Magyar munkavállalóként, ha külföldön dolgozunk, akkor alapvetően Magyarországon van az adófizetés honossága. Az alapvetően mit jelent, hogy választható? Hogy itthon szeretnék adózni? Sajnos nem választható az adózás, ezt a külföldi és a magyar adóhatóságra irányadó szabályok állapítják meg. Főszabály, hogyha 183 napnál kevesebbet töltünk külföldön, akkor a küldő állam, azaz Magyarország lesz az adóhatóság, aki az adót megállapítja, és a személyi jövedelemadót a munkabér után beszedi. Ettől függetlenül azonban vannak olyan részletszabályok, amire érdemes odafigyelni, így rövidebb kiküldetés esetén is megállapításra kerülhet a külföldi adóhatóság részéről az adófizetés, hogyha gazdasági értelemben nem a küldő ország szerinti munkáltató minősül munkáltatónak. Erre az OECD mintaegyezménye, amely ezeknek az országoknak, a kettős adóztatás alá tartozó országoknak az egyezményei is főként tartalmazzák a szabályokat. Ez arról szól, hogyha a gazdasági munkáltató, a külföldi fogadó társaság kerül megállapításra, akkor az adófizetési kötelezettség is külföldön lesz. A külföldön dolgozó magyar állampolgár kell adóbevallást készítsen? Igen. A külföldön dolgozó, akármilyen időre is külföldön dolgozó magyar állampolgár kell, hogy adóbevallást készítsen, és ha külföldön kerül megállapításra és levonásra az adó, akkor a magyar adóbevallásnak az 57-es rovatába kell ezt egyébként feltüntesse, és így beszámításra vagy ellentételezésre kerül, de tájékoztatásképpen mindenképpen a magyar adóbevallásban is szerepeltetni kell az összeget. Aztán az is egy kérdés lehet talán, hogy kell-e bizonyítani, vagy milyen módon bizonyítható a magyar adóhatóság felé az, hogy külföldön már leadóztam a jövedelmem után, a külföldön szerzett jövedelmem után. Alapvetően nem kell bizonyítani, csak bevallani kell, de ha mégis oda kerül a vizsgálat, hogy bizonyítani kell, akkor nyilvánvalóan a külföldön befizetett adó után a külföldi munkáltató kell, hogy rendelkezzen dokumentumokkal, így bevallása és a megfizetésről szóló bizonylattal. Egyáltalán mikortól számít külföldi munkavállalónak egy magyar állampolgár? Említett most egy ritka esetet, igen, amikor delegálják rövidebb időre, de ez azt hiszem talán nem alapvető. Ez nehéz kérdés. Tehát főszabályként egy naptári éven belül a naptári év felénél többet, ha külföldön töltünk munkával, tehát 183 napnál többet, így szólnak az egyezmények, akkor külföldön kell az adót megfizetni. Itt sem számítunk egyébként külföldi munkavállalónak, magyar cég a munkáltatónk, de mégis külföldön kell erre az időszakra személyi jövedelmadót fizetni. Tehát 183 nap kint töltött időszak után kell külföldön adózni. Igen, az egyezmények is eltérnek. Van, aki azt mondja, hogy január 1-től december 30-ig tartó időszakra nézi, hogy összességében 183 napnál többet vagyunk kint, és van olyan egyezmény más országgal megkötve, aki pedig egy 12 hónapos időszakon belül nézi a 183 napot. Olyan előfordulhat, vagy ki van zárva, hogy itt is adózik valaki, meg ott is, vagy itt sem adózik, vagy ott sem? Pont erről szólnak az egyezmények, mind a két eset ki van zárva, tehát ez azt jelenti, hogy kettős adózásról nem lehet szó, nem fizethetünk Magyarországon és külföldön is ugyanarra a munkabérre adót, és ennek a fordítottja is igaz, hogy az adózás teljes elkerülése is ki van zárva, és ez is megvan. És csak egy fél mondatban arra hadd kérem, hogy reagáljon, hogy az egyéb fizetnivalók ilyenkor hogyan alakulnak. Például TB társadalombiztosítást kell fizetnem, amíg nem vagyok itthon? Ezek külön jogszabályban vannak rendezve. A TB-re az a főszabály vonatkozik, hogy az első 2 év, még ha külföldön is dolgozunk, az magyarországi TB fizetési kötelezettséget eredményez, és a további évekre kell külföldön bejelentkezni. És a családi pótlék? Családi pótlék marad Magyarországon alapvetően. 15 nap után bejelentési kötelezettségünk van, és ezt követően eltérnek a jogszabályok, különböző külföldi országok másként állapítják ezt meg. Ügyvéd úr, köszönöm szépen. Köszönöm szépen.